A találkozó előtt mindkét csapat két győzelemmel és két vereséggel állt a tabellán, így egyenlő erőküzdelmére lehetett számítani. Az első negyed órában felváltva estek a gólok, aztán a Vác ellépett ellenfelétől, és 14-11-es vendégvezetésnél mentek pihenőre a csapatok. Szünet után tovább növelte előnyét a Dunaparti gárda, 21-16-nál úgy tűnt, hogy eldőlt a mérkőzés. A Kisvárda azonban hosszú hajrát nyitott, és 23-23-nál utolérte ellenfelét, sőt 13 másodperccel a meccs vége előtt Dombi góljával a vezetést is megszerezte a házigazda. A Vác még támadhatott egyet, és Hámori lövése utat talált Pásztor kapujába, így 24-24-jel zárult a találkozó. Egy elvesztett mérkőzést hoztunk vissza a sírból. Valahol a 45. percben éreztem először azt a csapaton, hogy tényleg abban a hőfokban játszunk, és azt csináljuk, amit szerettünk volna, és amit elterveztünk. A válogatottól visszaérkező játékosai nagyon visszafogott teljesítmény nyújtottak, és ezen a mai napon azok a játékosok tettek nagyon sokat hozzám a jégjátékban, akik eddig talán kevesebbet is nem voltak ennyire meghatározó szerepben. A vendégek edzője azt sajnálta, hogy 6 gólos vezetésüknél nem tudták lezárni a mérkőzést. Mi egy megnyert mérkőzést adtunk ki a kezünkből, tehát egy ilyen 6 gólos előnynél már ezt a mérkőzést normális módon meg kell nyerni egy csapatnak. Nagyon a kezünkben volt, csak magunkat okolhatjuk, illetve a Kisvárda aztán feltámadta, és egy nagyon-nagyon komoly végjátékot produkált, de elsősorban magunkat hibáztathatjuk, mert mi adtuk meg nekik a lehetőséget, amivel ők jól éltek. Az 5 gólt szerző Dombi Luca a meccs alakulását tekintve nem volt elégedetlen az egy ponttal. Hazai pályán a Vác ellen szerintem ez egy nagyon jó eredménye a döntetlen, főleg úgy, hogy 6-tal elment a Vác. Második fél időt szerintem egy kicsit belefáradtunk, vagy nehézkesen kezdtük el, ugye ott nagy előnyt adtunk, aztán a fél idő végére összeállt a védekezésünk, sikerült gyors gólokat szereznünk, Betty tényleg remekül védett, és hát kiegyeztünk volna igazából ezzel a döntetlennel meccs előtt. Az NB1 tabellájának élén a Győr áll 5 mérkőzésen szerzett 10 pontjával, megelőzve a szintén 10 pontos Ferencvárost. Az 5 pontos Kisvárda a 7. helyen várja szerdai székesfehérvári vendégjátékát.